Csokonai Vitéz Mihály, a reményhez, DDT módra. Lángszórókkal játszó égi tünemény, őrült vadbaromnak látszó csalfa vakremény. Ki teremt magának a boldogtalan, te mégis megcsalod, mindig, untalan. Cserepes száddal mit kecsegtetsz? Miért lühegsz felém? Marósavat miért csepegtetsz még most is belém? Csak maradj magadnak, bíztatommal áll. Szóltam a kocsmárosnak, mégis berúgtál. Pénzem arannyal végigvereted. Aranyalmával HP-m maxra felviszed. Rám 1000 halállal szórtad a tavaszt, mikor videójátékkal fűszerezted azt. Gondolatim minden reggel, mint a fürgeméh, repkedtek az elektroszmoggal PlayStation-om felé. Egy híját ismerem örömimnek még, a Far Cry 3-at kértem, s megadá az ég. Jaj, de PlayStation-im elromlattanak, aranyalmáim mind elfogytanak. Tavaszi vígságom nyári búra vált, mert a tavasz nyárra, és nem térre vált. Ó, csak Lillát hagytad volna, csak őt magát nekem, most panaszra nem hajolna a gyászos énekem. Őnála a búkat elfelejteném, s a gyémánt páncélokat nem irigyleném. Hagyj el, ó reménység, hagyj el engemet, mert ez a sírásó úgyis eltemet. Érzem a földben egy zombi elás, aztán bemegy a városba, és van nagy sikoltozás. Nékem már a rét hímetlen, a mező kisült, bár nem látom rendesen, mert a nap éjre dűlt. Bájuló lágy párnák, tarka festmények, őrült nagy hajszák, Isten veletek.